Ez azért csipog, aha. Jó, aztán valami más. Mondom, mi ez? Mikrohullámosító. Tényleg szobát is fel lehet venni. Az baja. A CD, ide ezek is. Ja? Az jó, mert hogyha ilyen rendőr ellopják, akkor a rendőrségre be tudjuk vinni a kazettát. Tényleg, ez be lehet vinni? Vinni, hogy ilyen, itt voltak. Ez be lehet vinni? Megnézzük, hogy mi, ha valamit ellopnak, várj mindent. Figyelj, most én beszéljek. Figyelj, most rossz az úr. Ennyi már a kezedet. Kamerázza. Én nem merek. Én sem merek. És akkor ez automatikus? Nem, ebben kell kamerázni, ebben kell, ez hogy is hívják. Mit kell? Állítani? Ott felfele, meg lefele, akkor távolít meg közel. Ja. Hallod, Peti? Nézd csak ide. De ez fekete-fehérben. Csak gondolkodnék azon a sorrendben, hogy postás rendőr, vasutas, jó van ez így. Tényleg a használat lesek a mászlót, szeretsz, hogy ellopják hozzá. Bazdmeg, ez egy kicsit éretlen. De várjál. Homea! Hol van ez a gomb? Hol van ez a gomb? De várjál. Homea! Hol van ez a gomb? Azt felfele nyomod, azt... Ez a Ja, tiéd? Főnök. Szia! Hello. jaj, de jó, mint hogy mentem volna messzebb egy kicsit. Nem vagyok buzi. Veszik különben? Nem, veszi! Na, összeadom. Most már nem tudom, hogy kell. Pirosra kell kikapcsolni? Világít. Na most mindjárt visszanézzük, nézd csak, hogy sikerült. Vagy a hangfalatot. VHS-re veszik? Nem, de majd átjátszok. Volt az előbb néztünk Crossroad koncertet.